Jó reggelt kívánok mindenkinek! Jó reggelt kívánok! Kezdjük akkor azt a közvetítést, amit ígértem itt a CEN-ből. És hát sajnos itt maszkot kell viselnünk, ugyanúgy, mint az ELTÉ-n, úgyhogy az arcunk az el lesz takarva. De köszönöm mindenkinek, aki bejelentkezett. És először is elmondanám, hogy ki vesz részt itt a munkában rajtam kívül. Szillási Zoltán és Béni Noémi segít nekünk ebben a produkcióban, óriási technikával felvonulva, azért, hogy tudjunk mozogni mobil kamerával, meg fülesekkel a föld alatt, meg mindenféle egzotikus helyeken. Na most lehet-e minket hallani? Azt... Én a monitoron hallom magunkat. Annyit kérek akkor, hogy tehát ja, először is jó reggelt mindenkinek, sziasztok! Azt fogom kérni, hogy a kérdéseket van egy ilyen question and answer Q&A gomb alul, ott jöjjenek a kérdések, és a technikai dolgok meg a chatbe jöhetnek. Úgyhogy azt fogom kérni, hogy a chatbe jelezzetek vissza, hogy hallotok-e minket. Próbáljuk megtesztelni, a chatbe valaki írja be, hogy de szerintem simán hallotok minket. Ugyanúgy indultál ma reggel is, mint ahogy máskor. Igen. Jó. Jó a vétel, akkor rendben. Oké, Franco. Még mindenek előtt azt szeretném kérni, hogy bátran, akinek van kérdése, azt tegye fel itt a Q&A-ben, vagy esetleg tegye fel a kezét, van egy raise hand. Ugye? Igen, de nem szívesen adnék hangot. Jobb, csak akkor, hogyha nem. Igen, jobb lenne az írás. Kényelmesebb a dolog, meg kevesebb technikai malőr lehet. Rögzítésre kerül ez a mai ura, és a YouTube-ra ki fogom pakolni a CMS Virtuális Vizit csatornára. Köszönjük szépen! Tehát itt megjelennek rögtön a kérdések, és akkor majd felolvassuk, hogy a többiek is biztos hallják, és akkor majd megválaszoljuk, hogyha tudjuk. Jó, akkor szerintem ennyi bevezető az elég. Az első helyszín, ahol körülnézünk, az pont itt, ahol ülünk. Én javasolnám ezt a képet, megtekintést, de csak nyilván mindenki tudja, orvérzésig tudjuk, hogy mi az, hogy CERN, meg hogy LHC, de hogy most tényleg itt vagyunk ebben a történetben. Amit láttok, ugye ez a Genfi medence, itt a háttérben van a Mont Blanc, ez egy nagyon jó sikerült kép, háttérben van a Mont Blanc, lehet látni a Genfi tavat, csuda jó hely, itt van Genf városa nagyjából, és itt az előtérben ez a hosszú sárga, nagy sárga, ez maga az LHC-nek a gyűrűje. Nyilván ezt már be kellett rajzolni, mert ez nem látszik fölülről. A maga a gyorsító az hozzávetőlegesen 100 méterrel a föld alatt van. Amit lehet még látni, az körülbelül itt pirossal írva, hogy ez itt a CERN-nek a Merani, nem, ez a fehérrel írott, a CERN-nek a Merani kampusza, tehát ez az, amit általában CERN-ként szoktunk tisztelni. Tisztán látszik a másik kampusz, amiről kevesebbet szoktunk beszélni, és hát látszik a négy kísérleti pont, az LHCB, az Atlas, az ELISZ, meg hát a CMS. Most mi a Noémivel meg a Gáborral itt ülünk, Franciaországban, bőven bent, legalább 1 kilométerre a határtól, az is be van rajzolva, tehát nagyjából mi itt tanyázunk jelenleg. Látszik egy ilyen füstfelhő is a CMS-hez közel, de remélem, hogy az nem innen jön éppen. Igen, ezt a füstfelhőt én soha nem vettem. Ez szerintem egy sima felhő. Egész magasról történt a fotózás, ez a Jura nevű hegy tetejéről egyébként. És persze nincs berajzolva ez a sárga vonal, de az nagyon jó, hogy nincs berajzolva, mert vannak olyan házak itt a gyűrű mentén, amelyek pontosan amelyek alatt megy el az többek egész. Közt, amelyikben én lakom. És igen, és nem biztos, hogy a tulajdonosok örülnének egy ilyen felfestésnek, amikor majd próbálják eladni az ingatlanjukat. Az ingatlan adásvételében külön felhívták a figyelmünket arra, hogy alattunk van az LHC, és szolgálmi jogunk van. Most ha tőlünk kell lefúrni, akkor már úgy is mondták. Közben lehet rajta gondolkozni, hogy vajon miért van 100 méterrel vagy 50
100-150 méterrel a föld alatt az RHC, azt most rögtön nem akarnám megmondani, még nincs a felszínen. Sokkal egyszerűbb lett volna talán, és akkor aki tudja a választ, az írja be a chatbe. Jó, tehát akkor az első helyszínünk az a maga a vezérlőterem, ahol ülünk. Itt mögöttem, ez csak az egyik fele, de talán ez a fontosabb fele. És akkor itt körbejárnánk egy kicsit, és megmutatnánk, hogy melyik helyen mit csinálunk. Így van, én azt javaslom, hogy Gábor, te cseréld le a fület, és akkor innentől kezdve te mobil leszel, én meg maradok itt fönt a szórakoztatni az embereket. Ugye mi itten dróton vagyunk kapcsolódva, legalábbis erről a gépről, kimondottan azért, hogy ne szakadjunk le, de hát a mobil eszköz az mobil. Nyilván, amikor a föld alá fognak lebújni, vagy kimennek az épületből, és hálózatot kell váltani, akkor eltűnnek. Ez lesz az én dolgom, hogy én ezt áthidaljam. Közben kérdezem, hogy engem lehetek hallani. Még nem hallak, de remélem foglak. Igen, tehát engem lehetem most hallani, most oké. Én hallak, tökéletes. Jó, akkor talán kezdjük ennél az asztalnál, ami itt körbe van kerítve ezzel a sárga-fekete szalaggal. Tehát amit itt lehet látni, az hát először is a műszakvezető, vagy angolul shift leader, aki felügyeli a munkát 8 órán keresztül, tehát ez most a reggeli műszak, ami reggel 7-től kezdődik, és délután 3-ig tart, a délutáni akkor értelemszerűen este 11-ig, és a éjszakai pedig este 11-től reggel 7-ig. A műszakvezetőnek a feladata az, hogy elvállalja a felelősséget azért, ami történik lényegében, tehát átlássa a dolgokat. Nagyon függ attól a tevékenysége, hogy éppen mi a feladat az egész kísérletben, tehát hogy mondjuk proton-proton ütközéseket vizsgálunk-e, és azoknak az adatait vesszük fel, vagy pedig kozmikus sugárzásnak az adatait vesszük fel, és pont ezen a héten, hogy ma ez fog kezdődni, tehát kozmikus sugárzás adatgyűjtés, ami nem igazából tudományos célú kozmikus sugárzás adatgyűjtés, hanem azt szolgálja, hogy ellenőrizzük, hogy működnek-e a berendezések, hogyha majd jönnek az ütközések, akkor minden rendben van-e, és időnként le kell tesztelni az egész CMS kísérletet, és ez egy jó alkalom arra, hogy ne csak úgy bekapcsoljuk, hanem tényleg mérjünk is vele részecskéket, mert a kozmikus sugárzás az magától produkál részecskéket itt a Föld alatt is. Egyébként pedig a biztonságért is ő felel valamilyen szempontból, tehát hogyha valaki ide besétál és azt mondja, hogy ő szeretne lemenni a kísérlethez, mint például én is ezt mondtam, hogy megmutathassam, akkor azért ő megakadályozhatja ezt, hogyha úgy látja, hogy ez most nem biztonságos. Különböző tréningeknek meg kell felelni, kérdésekre kell tudni válaszolni, hogy mégis mit akarok ott csinálni, milyen munkát akarok elvégezni, ha erre nem tudom a választ, akkor biztos nem fog leengedni. Tehát nyilván nem mindenkit ismer mindenkit, de aki ide jön, az azért bizonyos ellenőrzésnek van alávetve, mielőtt lemehet. De ezen kívül még technikai gátok is vannak a lemenésnél, majd ezeket megmutatom. És akkor hát a műszakvezető látja, hogy mik az instrukciója mai napra, ugyanis ezt nem ő találja ki, hanem tulajdonképpen a kísérletnek a koordinátorai, azt úgy nevezik, hogy run coordination, aki meghatározza, hogy mi a hosszú távú program, és nem csak egy-egy napra. A kísérletnek, és akkor vannak napi összejövetelek, napi meetingek reggel, ahol eldöntik azt, hogy aznap mi lesz a feladat pontosan, és akkor, hogyha valakinek tesztelnie kell egy rész detektort, akkor, vagy aldetektort, akkor az előhozhatja ezt a problémát, és ha megengedik neki, akkor bekerül a programba, és akkor ez a napi program, ez akkor látható lesz a műszakvezető számára. Közben a gyorsító is, ugye mi nem a gyorsítóban vagyunk most, hanem az egyik kísérletben, ami a gyorsítóra épült, de a gyorsító, amelyik elvállítja ezeket a nagy energiájú protonokat, ez néha szeretne velünk közölni dolgokat, az is ide fut be, hogy például nem sokára mondjuk jönnek a protonok, akkor erre nekünk fel kell készülni. Egy kicsit leegyszerűsítem, de erről van szó, ez egy ilyen kétoldalú kommunikáció. Például az, hogy történnek-e ütközések, azt mi jobban azt mi tudjuk megmondani, a kísérletek. Az LHC azt is tudja megmondani, hogy vannak-e protonok, amik körbe-körbe száguldanak, de az, hogy ütköznek-e,
azt mi tudjuk megmondani, és hogy mennyi ütközik másodpercenként, és akkor egy ilyen visszacsatolás van, hogyha ők látják, hogy mennyi ütközés történik nálunk másodpercenként, és megpróbálják eltalálni a két nyalábot olyan pontosan egymással szembe, hogy csak lehet, és akkor így lehet ezt maximalizálni. Tehát vannak ilyen technikai kérdések is, amiben kommunikálnunk kell, és így tovább. Szóval a lényeg az, hogy jövő itt a felelősség. Egyébként én is azért vagyok most itt éppen, hogy ezt a műszakvezetést vállaljam, csak én nem a reggeli műszakban vagyok, hanem az éjszakaiban. Ha van kérdés, akkor persze, nem tudom, Zoli, mondjad. Jó, jó. Akkor menjünk tovább. A másik helyszínen jelenlevő kolléga az a technikai műszakvezető, akinek a feladata nagyon sokoldalú, mindenféle ellenőrző berendezések felügyelik azt, hogy ne legyen mondjuk, mit tudom én, rövidzárlat, tűz, vagy vízszivárgás, vagy füst, vagy valaki nem akar-e bemenni egy olyan ajtón, ahol nem szabad neki, ő ki tudja nyitni az ajtókat innen, sok esetben mikrofonnal tud beszélni mindenki ez a kísérletben, és mindenféle riasztást kap, automatikus riasztást is, meg hát manuálisat is, ha úgy adódik. És akkor ő neki ezt kezelni kell, tehát például ma éjszaka kaptunk riasztásokat, mondjuk olyanokat, hogy túl nagy a gáznyomása valamelyik berendezésben, akkor az ide fut be. Ez aztán lehet, hogy igaz, lehet, hogy nem, lehet, hogy csak a szenzorral van probléma, vagy a szenzornak a kiolvasásával, vagy éppen dolgoznak mondjuk a liften, és azért kapunk egy riasztást a lifttől, de hát az akkor rendben van, ezt ki kell deríteni. Ha nem tudja kideríteni egyszerűen ez a technikai műszakvezető, akkor felhívja az adott szakértőt. A szakértők listája telefonszámmal itt van, és éjjel-nappal hívhatók, megbeszélheti a műszakvezetővel is, hogy mi legyen, meg a RAN Coordination-nel, meg a technikai coordination-nel is, hogy mi legyen. Tehát ezen kívül kameraképeken ellenőrző, hogy ki merre jár. Ha mi most lemegyünk a föld alá, akkor minket is fog látni. Pontosan itt rengeteg kamerakép van. Valamelyik éjszaka itt ezeknek a kameraképeknek a nagy része eltűnt, és fekete négyzet jelent meg. Ez pontosan olyan, mint egy ilyen rossz horrorfilmben, mielőtt megjelennek a földön kívüliek, és kihúzgálják a kábeleket belőle, de aztán csak valami kommunikációs hiba volt, úgyhogy ilyen izgalmak nem voltak. Ezen kívül ő osztja ki a szenzorokat, az oxigén tartalom szenzorokat, amik arra valók, hogy nehogy bajunk legyen odalent, hogyha mondjuk hélium szivárgás van, vagy hát nem csak szivárgás, hanem ömlés mondjuk, és dozimétereket is kiad, amik azonnal csipognak, hogyha megnő a sugárzás, stb. Ezeket innen lehet kölcsönözni, valamint mikrohullámú rádiókat kommunikálni egymással. Jó. Közben Zoli idejött, de ugye még megy az egész folyamat. Jó, rendben. Akkor most menjünk ebbe a sorokba. Itt is sok időt töltöttem én is már el. Ez a sorok annak a csoportnak a helye, amelyik pont azt méri, egy kicsit egyszerűsítve, hogy másodpercenként hány ütközés történik nálunk itt a CMS kísérletben, tehát hány proton-proton ütközés mondjuk másodpercenként, ezt úgy hívják, hogy luminozitás, és akkor nem kell az egész mondatot kimondanom, tehát a luminozitást mérik, az valamiféle fényességet jelent, de hát igazából nem jön ki itt fény, hanem csak úgy értjük, hogy minél nagyobb a luminozitás, annál több adat gyűlik össze, és annál több ütközés történik, és ennek azért nem olyan egyszerű a módja. Egyébként a budapesti csoport nagyon sok részt vállal ebben a munkában itt, ami ezzel kapcsolatos. Ezen kívül azt is mérik, hogy a kísérleten mekkora a sugárzás, és így tovább. Akkor van itt egy panel, amelyiken vizuálisan is láthatóak ezek a vészjelzések, hogyha valami nem működik jól a kísérleten, akkor itt ez megjelenik. Most éppen egy robbanás veszélyes gáz riasztásunk van, de az nem igazi, tehát azt most nem kell komolyan venni, de mindig ki kell vizsgálni az okát. Meg egy pár másik dolog, ami nem jelent semmit most, például a nagy mágnesünknek a kikapcsolásával kapcsolatos, amelyik persze most nem valós, mert most nincs is bekapcsolva a mágnesünk, tehát nem mehet le az áram benne. Tehát ilyen technikai információk jönnek ide. Jó, és akkor menjünk át a másik helyre.
itt tulajdonképpen most nincs senki, de amikor adatfelvétel van, akkor itt azért nagyon sokan megfordulnak, és itt is műszakokat látnak el. 8 óránként az egyes részegységeknek a feladatait, ellenőrzését, adatainak az ellenőrzését végzik. Ugye a CMS kísérlet, majd elmondom nem sokára, hogy milyen adategységekből áll, és akkor ezeknek a felelősei ülnek itt körbe. Amikor nem ülnek itt, akkor is úgy, mint mi most Zoomon, online vesznek részt a munkában, vagy felhívhatók, vagy megkereshetők telefonon. És most is van olyan kolléga, aki nem helyszínen, hanem valamelyik másik országban lehet el ügyeletet, de ugyanúgy kapcsolatban van velünk forró dróton keresztül. Tehát ez egy ilyen hierarchia, amit itt látunk a képernyőn. Tehát a műszakvezető található legfölül, és akkor itt a különböző műszakot ellátó kollégák, Noémi is, aki a biztonsági túráknak a felelőseit, és akkor a többiek is, ezt most nem sorolom mint fel, hogy ki miért felelős. Nem mindenki van itt, de aki nincs itt, az online van bekapcsolódva. Na, akkor szerintem ezzel nagyjából el is mondtam, hogy itt akartam, és akkor indulhatnánk is lefelé. Jó? Sisakot veszünk, igen. Akkor Zoli, elbúcsúzunk, szia! Sziasztok, Gábor! Egy darabig még vonalba lesztek. Aztán szerintem nyugodtan mondd el itt a felső világot, az biztos, hogy menni fog. Jó, a felső világot is megpróbálom. Kezdjük itt a térképen. Nem tudom, mennyire hallatszom még itt, azért elég tökéletesen, tökéletesen hallatszom. Nagyon jó. Tehát mi egy nemzetközi kísérlet vagyunk, amiben nagyjából 40 ország vesz részt, és elég sok kolléga nagyon messziről jön, vagy ha nem jön, akkor távolról csatlakozik. Mint például Oroszország, Kína, az Egyesült Államok, vagy akár Ausztrália, és ennek a tiszteletére van itt ez a világtérkép, és egyébként pedig ott fönt láthatóak azok az órák, amelyek az időt mutatják ezeken a helyeken, és az órák alatt az egyes időzónákhoz tartozó laboratóriumok, amik részt vesznek a munkában, tehát például Írország, Portugália, itt a nullás időzónában vagyunk mi, itt pedig sokféle ország van, Magyarország is, és az összes egyetem, például az 5-ös Tórán Tudományi Egyetem most fel van sorolva, mert az is a hivatalos tagja a kísérletnek, és akkor Olaszországból nagyon sok intézmény, stb. Stb. Tehát egészen nagy országoktól egészen kicsikig itt mindenki fel van sorolva. És akkor persze, ahol ennyi ember van, mondjuk 4000 ember a kísérletben, ott már eléri a kritikus tömeget az, hogy ahhoz, hogy megünnepeljük mindenféle ünnepet, és az egyik olyan ünnep, amit megünnepelünk, az a Nemzetközi Nőnap, és akkor ennek alkalmából készült az egyik évben ez a poszter, hogyha jól megnézzük, itt nincs mindenki fönn, mert 4000 ember ide nem fért el, de nagyon sokan igen, különböző vicces pózokban lefényképezték őket, és ezek mind a kísérletünkön dolgozó kollégák, fizikusok, mérnökök, és hát... Nem tudom, megemlíthetem-e, hogy tehát a lányokat, ugye látjátok, hogy most már egy közelebbről, hogy a lányok vannak a világos háttér előtt, őket műteremben fotózták, viszont a fiúkat, azokat egy karácsonyi partin, az első, határozottan az első pohárbor után. Igen, és hát akkor a hölgyeknek a háttere, a fehér kiadja a CMS betűket, ez a kompakt műon szolenoid, ezt még nem is mondtam el, hogy miért kompakt, és miért műon, és miért szolenoid, de ezt mindjárt megmutatom, jó? Itt a modellnél. Közben, ha kérdés van, akkor várjuk a kérdéseket. Igen, igen. Tehát itt egy kis időt eltöltenénk azzal, hogy elmondanám, hogy miről is van szó. Tehát ez egy
kicsi méretű makettje az eredeti igazi kísérletnek, ahova most mindjárt lemegyünk, de itt minden részét lehet egyben látni. És meg is mutatnám, hogy ja, nem működik, jó? De attól tartok, tehát hogy ez nincs bedugva. Ez most nincs bekötve rendben, tehát a forgástengely, ugye ez egy henger alakú kísérlet, és itt a forgástengely mentén jobbról és balról érkeznek a protonok ebbe a kísérletbe, és hát azért ez egy egyenes szakasz, mert itt semmi más nem akarunk csinálni, mint ütköztetni a protonokat, de persze, amikor a protonok elhagyják a kísérletet, akkor amelyek nem ütköztek, azok elhagyják a kísérletet, akkor persze kanyarítani is akarjuk őket, erről majd később lesz szó. Tehát ez egy egyenes szakasz itt, és akkor a jobbról és balról érkező protonok ott középen a kísérletünknek a közepén ütköznek. És ebből a kísérletben lehet látni, hogy nagyon sok mindent belepakoltunk, és azért kompakt, mert már több mindent nem nagyon lehetne belerakni, mert teljesen tele van, úgy, mint egy konzervdoboz. És ez nem azt jelenti, hogy ez egy kicsi méretű kísérlet lenne, mert 14 méter szer 21 méter a fizikai mérete, és 14 ezer tonna, tehát ez egy nagyméretű kísérlet, nem a legnagyobb a CERN-ben, de a legnehezebb. Tehát ez adja a kompakt elnevezést, a műon, a CMS-ben a középső betű, ez pedig hát az a részecske, amelyik elég nagy szerepet tölt be az életünkben, mert nagyon sok felfedezésre váró, vagy már felfedezett részecske műonokra bomlik el. Tehát például a Higgs részecske, a Higgs bozon is négy darab műonra tud bomlani, két pozitívra és két negatívra, és ezeknek a mérésével lehet rájönni, hogy egyáltalán létezik a Higgs részecske. Tehát ezeknek a műonoknak a mérése az nagyon fontos, és ebben a mi kísérletünk az nagyon élen jár, és nagyon precízen tudjuk mérni a műonokat. A műonokat mérő detektorok azok vannak legkívül a kísérletben. Ezek a szürkés színű, vagy fémszínű dobozok a piros rétegek között, ugyanis a piros rétegek azok vasból vannak, ezek a mágneshez tartoznak, de most egy kicsit előre szaladtam, mert induljunk inkább belülről. És végül a szolenoid az a mágnesre utal, ezt is mindjárt megmutatom. Tehát amikor az ütközés megtörténik a közepén, akkor új részecskék keletkeznek abból az energiából, amely energiával ütköznek ezek a protonok, illetve annak egy kis részéből. És akkor ezek a részecskék, amik még ugye az ütközés előtt nem léteztek, ezek keletkeznek, és aztán szétrepülnek minden irányba. De nem minden irányba egyformán szeretnek repülni. Igazából elég ritkán repülnek 90 fokos szögben a nyalához képest, és elég gyakran repülnek a nyalábbal majdnem párhuzamosan, de végül is minden irányba tudnak repülni. Ezek közül vannak töltött részecskék, amelyeknek elektromos töltése is van, ilyen például az elektron, vagy a proton, vagy a műon, és még sokan mások. Ezeket a töltött részecskéket ott legbelül az a kis henger alakú detektor, amit Noémi most mutat, annak a segítségével mérjük, ezek szilícium lapokból állnak, és ezeken a szilícium lapokon át tudnak hatolni ezek a nagy energiájú részecskék, és miközben áthatolnak, létrehoznak egy kis elektromos jelet, lényegében elektronokat szabadítanak fel a vegyérték sávból, és ezeket az elektronokat egy feszültséggel ki lehet gyűjteni. Tehát egy kis elektromos jelet gyűjtünk ki, minden olyan kis pixelből, ami itt rendelkezésre áll, ez 100 milliós nagyságrendbe kell ezt elképzelni, ezeket a pixeleket. Tehát olyan, mint egy lényegében, mint egy digitális fényképezőgép, csak nem 10 megapixel, hanem 100 megapixeles, és nem csak egy képet lehet vele csinálni másodpercenként, hanem 100 000 képet, tehát ennyiből egy sokkal érzékenyebb műszer. És akkor, amikor átrepültek ezek a részecskék már itt a
ezen a nyomkövetőn, amit angolul trackernek neveznek, akkor beleérkeznek ezekbe a kristályokba. A kristályokat mutatja most Noémi, amelyek körülveszik ezt a trackert. Ezek ólom-wolframátból vannak, ezek nagyon nehéz kristályok, sokkal nehezebbek, mint a sima üveg. És az történik, hogy ezeken a kristályokon már nem tudnak áthatolni az elektronok és a fotonok. És a pozitronok persze. Azért nem, mert a fotonok rögtön párkeltést hoznak létre, tehát elektron és pozitron párokat ebben a sűrű anyagban, és akkor utána már elektronok és pozitronok lesznek belőlük, és az elektronokkal és a pozitronokkal meg az történik, hogy ha elmennek egy atommal közelében, akkor nagyon erős elektromágneses sugárzást bocsátanak ki, és ez a sugárzás fotonokat jelent, ezek a fotonok aztán újabb elektron-pozitron párokat hoznak létre, és így tovább, és ezt az egészet elektromágneses zápornak nevezzük, és ez a zápor, hogy hány részecskéből elmondjuk, az azzal arányos, hogy mekkora volt az eredeti becsapódó részecske energiája. Szóval ezt meg tudjuk mérni. Ebből a végén egy fényfelvillanás lesz, a fényfelvillanásból meg szintén elektromos jel, mert ezeket fotodiódákkal ki tudjuk olvasni, ezeket a kristályokat. Ez nagyjából 100 000 kristályt jelent, amelyeket egyenként növesztettek egy kristályok és megtisztoltak. Majd mutatok egy példány belőlük. És akkor tovább folytatjuk a dolgot, kifelé menet, akkor van ez a részszínű henger. Ez a részszínű henger, ez pedig megállítja az összes olyan részecskénket, amelyik kvarkokból áll. Mert azok még át tudtak a kristályon jutni, mert azoknak nagy a tömege, és nem sugároznak annyira az anyagban. Hát ezeket hadronoknak nevezzük, tehát vannak mondjuk a proton, meg a pion, az ilyen hadron, tehát vagy három kvarkból állnak, vagy egy kvark és antikvark párból, és ezek már ezen a kaloriméteren sem tudnak átjutni. Ezt is kaloriméternek nevezzük, mint a kristályokat, csak ezt hadronikus kaloriméternek, mert a hadronokat állítja meg, és hát kaloriméternek meg azért nevezzük, mert igazából az energiát méri, amit egy részecske lead, de hát persze a teljes energiáját leadja, úgyhogy a teljes energiáját tudjuk mérni, mert ezeken már nem tudnak átjutni a részecskék. És a kaloriméter az egy jó elnevezés, hogyha a klasszikus fizika laborra gondolunk, ahol mindenki szenvedett attól a méréstől a jelenlevők közül, ahol a kaloriméterrel kellett bajlódni és fajhőt mérni. Hát ott nem a teljes energiáját adta át a minta, itt viszont a részecskék minden energiát leadnak. Természetesen hő is keletkezik, de nem a hőt mérjük, mint egy igazi kaloriméternél, hanem más folyamatokat. Itt ebben a hadronikus kaloriméterben is fény keletkezik, nem a bronzlemezekben, hanem közötte a szintillátor lemezekben, amelyek olyan műanyag lapok, amelyekben fény keletkezik, hogyha töltött részecske megy át rajtuk. Szóval végül is ezt a fényt is összegyűjtjük, és akkor fotoelektron sokszorozóval, amiről a jövő órán lesz szó egyébként, kiolvassuk őket, és a fényfelvillanás intenzitásával arányosan kapunk egy elektromos jelet, és ezt is számítógéppel dolgozzuk fel. Tehát meg tudtuk mérni, hogy most már nem csak a fotonok, meg az elektronok, hanem a hadronoknak is az energiáját. És akkor, ahogy megyünk kifelé, megtaláljuk a mágnest. A mágnes az a szürkés színű henger, ami itt félbe van persze vágva, de csak azért, hogy lássuk. Ez a szürke színű henger, ez is 6 méter átmérőjű, tehát óriási henger. És egy elektromágnesről van szó. Ezt onnan is jól látni, hogy az elektromágnes az ugye egy olyan kábel, amit sokszor körbe-körbe tekerünk henger alakban, és aztán áramot vezetünk bele, és ezek a kábelek látszanak egyenként, hogyha jól megfigyeljük, talán akkor még a kamerával is, ilyen kis pöttyöket látunk, az a kábeleknek a keresztmetszete, itt pedig a szélén csíkokat látunk, mert itt meg úgy van elvágva az egész modell, hogy azokat is láthassuk. Tehát ez a kábel körbe-körbe fut. Hát ez nem olyan kábel, mint amit villanyszerelésnél használunk otthon, ami részből van, hanem ez szupravezető kábel azért, hogy nagy áramerősséget is el tudjon viselni anélkül,
hogy mondjuk megolvadna a hőtől. Ugyanis ezt a hatalmas mágnest 19.600 amper áramerősséggel kell megtáplálni, és akkor fogja elérni a 3,8 teslás térerősséget, ami nagyjából homogén itt a hengeren belül, és persze a mágneses tér vonalak, a mágneses tér iránya az vízszintes lesz a nyalábbal párhuzamosan. Ez azért kell, hogy azok a részecskék, amik középről kiindulnak, azok ne egyenesen menjenek, hanem kanyarodjanak el. Ezek el fognak kanyarodni a mágneses térben, hogyha töltöttek, és hogyha nagy az energiájuk, vagy és nagy az impulzusuk pontosabban, akkor egy nagy sugorú körön fognak mozogni, ha meg kicsi az impulzusuk, akkor egy kicsi sugorú körön fognak mozogni. Tehát ha mi megmérjük a nyomkövetővel azt, hogy mekkora a sugara az ő pályájuknak, ami kör alakú lesz, vagy háromdimenziós esetben helix alakú lesz, akkor ennek a helixnek a sugarát meg tudjuk mérni, és az pont arányos lesz az impulzussal, az arányossági tényező, meg a mágneses indukció. Úgyhogy ezért kell ez az óriási mágnes, azért kell ilyen óriási térerősség, mert szeretnénk a nagyon nagy energiájú, nagyon nagy impulzusú részecskéket is megmérni. Nem szeretnénk, hogy az már úgy tűnjön, hogy teljesen egyenesen megy, mert ha teljesen egyenesen megy, akkor persze nem tudtuk meg a sugarát a pályájának pontosan. Úgyhogy ezt úgy nevezzük, hogy impulzus felbontás, annak csak akkor lesz jó, hogyha elég erős a mágneses terünk. És már a nagy impulzusú részecskéket is jól bekanyarítja. Na és akkor ezért hívják a kísérletünket szolenoidnak, tehát kompakt műon szolenoidnak, mert a mágnesünk alapja, az ilyen henger alakú mágnest, a szolenoidnak nevezik. Jó, és akkor most már lehet is sejteni, hogy ami a mágnesen kívül van, az már semmilyen részecskét nem lát, mert hiszen a kaloriméterek, azok már nem engedik át a részecskéket, már a mágnesik sem, de ez nem igaz, mert van egyetlen egy különleges töltött részecskénk, ami a műon, ami még ezen a nagyon sűrű és óriási mennyiségű anyagon is át tud hatolni, és ez a műon az, amit itt kívül tudunk mérni ezekkel a szürkés színű dobozokkal. És ugye az ilyen, a műon észlelés az nagyon tiszta, ahogy mondtad. Hallasz engem? Na most igen, ismételd meg egyszer. Tehát ugye azt mondtam, hogy a műon mérése az nagyon tiszta. Pontosan azért, amit mondtál, hogy a kaloriméter megeszi, megállítja az összes többi részecskét. Igen. Tehát amikor majd, és akkor én ide tennék egy lábjegyzethez egy csillagot, hogy amikor majd a triggerről beszélünk, akkor kérem, hogy emlékezzen a hallgatóság erre. Jó. Igen, tehát a számszerűen is nagyon jól látszik az, hogy mondjuk a keretkező részecskék száma egyetlen ütközésben az néhány tucat részecske, vagy legfeljebb néhány száz részecske. Viszont műonból már nincsen csak egy annyi, mint amennyit a egy kezemen meg tudok számolni legfeljebb, tehát nagyon kevés van belőlük, és ezért, hogyha a műonokat nézem csak a külső detektorokat nézem, a műon detektorokat, akkor ott nincsen annyira nagy zsúfoltság, és ez technikailag nagyon előnyös bizonyos szempontból, amit majd elmondok. Azért azt nagyon szeretném most is megjegyezni, hogy a Zoltán és a Noémi pont ezeken a műon detektorokon dolgozik részben, illetve hosszú ideje ezeknek a detektoroknak a pozícionálásán, illetve a pozíciójuknak a pontos követésén az időben, hogy változnak, ugyanis ez nagyon sok mindentől függhet, például, hogy be van-e kapcsolva a mágnes, mert ha a mágnes bekapcsoljuk, akkor óriási erők hatnak, és az egész kísérlet egy kicsit deformálódik.
és ezt nagyon fontos tudni egy pontos méréshez. De erről pontosabban, majd... pontosabban inkább azt mondanám, hogy ha kiegészíthetlek, hogy akkora a kísérlet tömege, hogy önmagától deformálódik, a mágnes meg annyira erős, hogy ezt a deformációt szimmetrizálja, tehát az ellen dolgozik. De minden esetre elképesztően nagy mozgások vannak, főleg ezek a függőlegesen álló mionkamráknak a pozícióiban sokkal nagyobbak, mint a mionkamrák felbontása. Még annyit tennék hozzá, amit elfelejtettem mondani, hogy a belső nyomkövető egységnek a technikai feladataiban is óriási szerepet játszik a magyar kutatói közösség, főleg a Wigner kutatóközpontban. És akkor, ha már a magyar vonatkozásoknál tartunk, akkor megmutatom, amúgy is meg akartam mutatni, ezt a detektort, ami egy kicsit kívül esik, mint hogy egy kicsit kívül esne a CMS-nek a fő térfogatán, ezt úgy hívjuk, hogy ez is egy hadronikus detektor, ugyanúgy, mint az a részszínű, csak az elhelyezkedése miatt úgy hívjuk, hogy forward, tehát előre mutató detektor, ez azt jelenti, hogy azok a részecskék mennek bele, amelyek nagyon közel mennek a nyaláthoz. HF, vagy Hadron Forward Kaloriméter, ennek a tervezésével kezdtem én az egész pályafutásomat nagyon sok évvel ezelőtt, és ezen kívül a magyarok nagyon sokat dolgoztak azon is, hogy egyáltalán összerakják ezt a detektort, ami most azóta is nagyon kiválóan működik. Tehát ez azokat a részecskéket csípi el, és méri meg az energiájukat, amelyek közel mennek a nyaláthoz. Igen ám, de vannak olyan részecskék, akik még közelebb mennek a nyaláthoz, és a HF detektor közepén levő csövön ki tudnak szabadulni, ki tudnak szökni, és azok belemennek ebbe a még kisebb és még előremutatóbb detektorba, amit Pastornak hívnak, ami pedig egy még nehezebb anyagból van, a HF az acélból, a Castor pedig Wolframból. Ez egy igazán különleges detektor, de nem akarok részletekbe menni most, mert annyi időnk azért nincsen. Szóval az egész CMS kísérlet szeletekből áll, vagy gyűrűkből áll, és akkor ezeket a gyűrűket lehet igazából mozgatni egymáshoz képest, és ezt fogjuk látni most, amikor lemegyünk, hogy ez szét van nyitva, tehát szét lehet nyitni ezt a detektort úgy, hogy utána be lehessen mászni középre, és lehessen karbantartást, meg fejlesztéseket végezni, és ezt a mozgást, ezt úgy érjük el, hogy itt vannak ezek a narancssárga kis tappancsok, ez nem olyan kicsi tappancsok, ugyanis nem kerekeken gurul ez az egész szerkezet, hanem légpárnákon, és hogyha a légpárnás tappancsokat ellátjuk nagy nyomású levegővel, akkor fel tud emelkedni egy ilyen gyűrű a levegőbe, és akkor lehet utána tologatni. Egy-egy ilyen gyűrűnek a tömege az eléri a 2000 tonnát, az a középső gyűrűnek a tömege. Jó, azt hiszem, hogy erről ennyit akartam mondani. Van-e kérdés, vagy kiegészítése Zolinak esetleg? Nincsen az én oldalamról egyelőre, jó. De kérdések se nagyon jönnek, úgyhogy hát inspirálnám, vagy próbálnám a hallgatóságot ösztönözni arra, hogy hát kérdezzetek. Jó, akkor közben mennénk tovább. Jó, ha közben jön valami kérdés, akkor ezt nyilván be fogom olvasni. Még egy pillanatra itt megállnánk, mert van erre is idő most. Csak szakítsál meg nyugodtan, Zoli, ha jön kérdés. Jó, oké. Hát itt valami egészen más látunk. Ugye mondtam, hogy ez egy 27 kilométer, mondtuk, hogy ez egy 27 kilométer hosszú gyorsító, ami nincsen fölfestve a felszínen. Hát ez ennek a gyorsítónak a része, ez egy mágnes, egy kicsi darabja kibelezve, ami a gyorsítóban van, nem csak egy ilyen mágnes van a gyorsítóban, hanem több mint 1400 mágnes, amelyeknek az a feladata, hogy nem az, hogy gyorsítsanak, hanem az, hogy eltérítsék a nyalábot, és körpályára kényszerítsék. Hát ezt a körpályát itt nem látjuk, mert a körpálya az 27 km hosszú. Tehát ha így ránézünk, akkor azért egy egyenesnek fog tűnni egy pár méteres darabja. Egyenesen jól közelíthető kör,
de azért fontos elmondani, hogy működik. Tehát ez a keresztmetszete a mágnesnek. Az, hogy mekkora, azt majd kint megmutatom, ha ott is lesz még adás. Tehát van két vákumcsövünk, mind a két vákumcsövben protonok mennek egymással szembe, úgy, mint az autópályán, tehát az egyikben az egyik irányba, a másikon meg a másik irányba, és hát remélhetőleg nem jönnek fel ugyanabba az irányba, mint az M30-ason mostanában. Ezek nem ütköznek egymással, kivéve ott, ahol mi akarjuk ütköztetni őket, ott viszont ez nem így néz ki, hanem az a két cső szépen egyre közelebb jön egymáshoz, és a végén összetalálkoznak, de ez itt nincsen ábrázolva. Tehát a nagy részében a gyorsítónak ez két külön autópálya irány, és akkor két dologról kell gondolkodnunk. De ami fontos, ne haragudj, szabad, ne felejtsd, hogy ugyanabban a mágneses térben vannak. Tehát, hogy ez egy mágneses komplex, például a Fermilab-nek a tevatronjától eltérően. Igen, ugye, ha van egy mágneses terünk, akkor az vagy jobbra kanyarítja a protonokat, vagy balra, de az egyiket nem tudja jobbra, a másikat meg balra, mert ahhoz már a másik irányú mágneses tér kell, úgyhogy aki protonokat akar antiprotonokkal ütköztetni, annak szerencséje van, mert elég egy darab cső, bőven elfér benne a két nyaláb, és akkor ugyanaz a mágneses tér elég. Itt viszont protonokhoz ütköztetünk protonokkal, tehát az egyik irányba jobbra kell kanyarítani, a másik irány meg balra kell kanyarítani őket ahhoz, hogy ugyanazon a körön maradjanak. Ehhez viszont akkor pont ellentétes mágneses tér kell. Mind a két esetben függőleges mágneses tér kell, csak az egyik lefele, a másik fölfele, vagy fordítva, mert én soha nem tudom jól kitalálni a jobbkész szabályból, de lényeg az, hogy függőleges a mágneses tér. Na most ez az, amit biztosítanunk kell, ezt a mágneses teret, de azt hogy biztosítjuk? Egészen másképpen biztosítjuk, mint a CMS-ben, mert ugye a CMS-ben egy szolenoidot csinálunk, ami azt jelenti, hogy rátekerünk egy henger palástra egy drótot. Igen ám, de ennek a mágneses tere a szolenoidnak az a tengely irányában mutat, ez viszont nekünk nem jó, mert a tengely irányában mutató mágneses tér nem fogja eltéríteni a protonokat. Hogy nekünk igazából a nyaláb fölött kéne egy hurkot csinálnunk, meg a nyaláb alatt egy hurkot csinálnunk, és akkor függőleges lenne a mágneses tér. Na és akkor ezt úgy oldjuk meg, hogy ilyen hosszúkás elnyújtott hurkot csinálunk fölé meg alá, és akkor azért van ez a kábel itt. Ez a barnás kábel, ez a szupravezető kábel, amelyik itt aztán beveszi a kanyart és megy tovább. Tehát az az alsó hurok, és van egy felső hurok, ami itt nincsen a láthatóság kedvére berakva. Tehát ez az egyik fontos dolog, hogy mágneses tér kell. Ennek az ereje már kétszer akkora, mint a CMS-ben, ez már 8,3 tesla, viszont nagyon kicsi térfogatban. A másik, ami nagyon fontos, az a vákum. Itt olyan tiszta vákumot kell csinálnunk, amiben kevesebb részecske van, mint a világűrben, ahhoz, hogy a protonok ne ütközzenek bele valamibe. Azt szeretnénk, hogyha nem ütköznének bele itt a csőben egy gáz atommagba, hanem csak egymással ütköznének bizonyos helyeken, tehát ezért nagyon kell vigyázni, hogy jól ki legyen szivattyúzva a vákum. Na tehát akkor hogy is néz ki ez a mágneses tér? Az erővonalak nagyjából úgy, hogy itt fölfelé bekanyarodnak és lefelé, aztán alul is bekanyarodnak és fölfelé, tehát ilyen hurkokat csinálnak a mágneses erővonalak. Ahhoz, hogy az a mágnes működjön, ahhoz persze ugyanúgy, mint a CMS-ben, ahol ezt elfejtettem mondani, le kell hűteni ezt a szupravezető kábelt, olyan mínusz 271 fokra, és hát akkor ez csak folyékony héliummal lehet, és erről jutott eszembe, mert ez a gyűrű, ez egy csőnek a keresztmetszete, ebben a csőben folyik a folyékony hélium, amelyik nem fagy meg ilyen kicsi hőmérsékleten sem. És akkor persze a mágneses erővonalak nem csak ilyen hurgokat csinálnak, hanem ilyen külső hurgokat is csinálnak, tehát kétfelé is mennek, mint az alma, amikor végigmegyünk az almának a forgástengelyén, kétfelé kanyarodnak el, és ezért vannak olyan helyek, ahol nagyon-nagyon kicsi a mágneses tér, és oda helyezik el azokat a részeket, algatrészeket, amelyek nem szeretnének nagy mágneses teret kapni. Az egész egy vasmagban van, tehát van egy olyan
acél váza az egésznek, az a fényes, amíg összetartja ezt a két mágnest, mert itt is óriási erők lépnek fel. Természetesen két ellentétes polaritású mágnest nem olyan könnyű egymáshoz közelíteni, tehát ezek őrült erővel szeretnének elmozdulni. És akkor ezek a, azt hiszem, 2 mm vastag acélrétegek, ezek több tonnának megfelelő erőt tudnak kibírni, és ezek az acéllemezek ráadásul különleges acél, különleges vasból vannak, olyan vasból, amelyek nem mágnesezhetők. Tehát ők nem az a lágy vas, amit megszoktunk. És akkor viszont a vasmag, az igazi vasmag az itt van kívül, ez a vas szerkezet, amelyiktől olyan rettenetesen nehéz egy ilyen mágnes, ami 27 tonnát jelent darabonként. Úgyhogy szerintem többen, ja igen, és a másik fontos dolog, látjuk ezt a harmonikát itt, meg kell valahogy oldani, hogy amikor ezeket a mágneseket lehűtjük, ugye le kell hűteni a szupravezetők miatt, nem csak a kábelt, hanem az egészet. Ha valaki tudja, hogy miért az egészet hűtjük le, miért nem csak ezt a kábelt, akkor az mondja, vagy írja be, kap egy piros pontot. De lényeg az, hogy az egész mágnest akkor le kell hűtenünk, mínusz 271 fokra, akkor nyilván a hőtágulás miatt ezek összehúzódnak, és akkor a 27 kilométeres gyűrünk helyett lesz 27 kilométer mínusz 80 méter. Közben kaptunk egy kérdést. Jó, nézem. Mátyástól. Miután a mágnesek nagyon elmozdulnának, ez idővel nem hoz létre tartós deformációt a szerkezetben? Erre méretezték igazából. Tehát erre igen. Az a válasz, hogy ezt így méretezték. Még azért igen. Mondanék itt most ezzel a harmonikával kapcsolatban valamit. Ugye tulajdonképpen a nyaláb az borzasztóan érzékeny arra, hogy mit lát maga körül, tükörtöltést, ennek megváltozását, stb. Mindenféle ilyen hirtelen ugrás defókuszálja a nyalábot. Tehát amikor itt arról van szó, hogy meg kell oldani a hőtágulási dolgokat, akkor arra kell figyelni, akkor azért kell ilyen furcsa dolgokat csinálni, hogy ne hirtelen változásokat lásson a nyaláb maga körül. És akkor vannak ezek az ujjak, amik becsúsznak a jobboldali réz hüvely köré. Ha sikerül nekik rendesen becsúszniuk, akkor rend van, akkor minden oké. Ha így begyűrődnek, akkor nagyon nem oké a dolog, akkor szoktunk olyanokat látni, hogyha az apertúrába bejönnek az ujjak, unidentified falling objecteket szoktunk látni, UFO-kat, ami ugye azt jelenti, hogy a nyaláb és a nyalábot kísérő részecskék valamelyik beleütköznek ebbe a belógó valamibe, és hát ott csinálnak mindenféle csúnyaságot, meg hát leginkább részecske zajt. Na most ezt azért diskutálom ennyire mélyen, mert jelenleg pont egy ilyen problémánk van a 2-3-as vagy 23-as szektorban. Ezt a szektort fel fogjuk melegíteni most a napokban. A munkatársak ki fogják bontani ezt a ujjat. Ugye ezt már megröngenezték, meg MRI-vel is bizonyították, hogy tényleg itt van probléma. Tudjuk is, hogy melyik jointnál, tehát fel fogják melegíteni sajnos az egész szektor, ki fogják cserélni, és hát sajnos ez majd azt jelenti, hogy nem februárban fogunk indulni, hanem csak márciusban, áprilisban. Köszönöm szépen, Zoli, még hagyd tegyem hozzá, és a Mátyásnak üzenem, hogy a hőtágulást természetesen bajt okozna, de ezek a harmonika szerkezetek, ezek rugalmasak, és megengedik ezt a tágulást, tehát nem fog széttörni itt semmi, hanem tudnak mozogni egymáshoz képest ezek a dolgok. Tehát a mágnesen belül nem, de két mágnest, amikor összeheggeztünk, vagy összeerősítünk, akkor ott megengedett a mozgás egy bizonyos mértékig. Egyébként házi feladatnak, aki akarja, számolja ki, hogyha veszek egy acél rudat, ami 27 km hosszú, és elkezdem nyújtani valamilyen erővel, akkor mekkora erő kell ahhoz, hogy 80 méterrel megnöveljem a hosszát, amiről itt szó van. Tehát ekkora feszültséget kell kibírni, meg fog lepődni, aki kiszámolja, nem mondom meg az eredményt. Na akkor szerintem menjünk le.
nehogy az véletlenül kimaradjon itt. Igen, mert hogy hát egy kicsit eldumáltuk az időt, de hát ezek borzasztó érdekes dolgok. Közben én, azt... én is. Igen. Igen. Tehát mindjárt be fogsz menni a zónába, és nagyon kérem a hallgatóságot, hogy jegyezze meg a színeket, az ajtók színeit, jó? Aztán majd erről beszélünk, amikor majd a kísérlethez bemész. Jó, tehát ez egy zöld ajtó. Hát én szerintem menjél közbe, és akkor kommentálok. Megpróbálom bekötni magam, és már egyre több dolog van rajta. Igen, hát innentől kezdve már kötelező a sisak. Egyébként elvileg a Gáboron van munkavédelmi cipő is. Aha, jó. Tehát azt, addig, amíg a Gábor öltözik, elmondom, hogy tehát, ahogy ő ezt mondta már, itt van mindenféle technikai akadály. Ez kifejezetten két ok miatt van. Egyrészt, mert hát ugye a kísérlet, az ott van nagy feszültség, gáz, meg sugárzás, meg ilyesmi, tehát hogy ezek azért lehetőség szerint a pampákról besétáló emberek ne nagyon szédüljenek be, és hát persze van egy halom részkábel is, amit azért mondjuk nem kéne a zsigulira felgumipókozni innen. Tehát látszik, hogy van azonosító, ez itt nálunk a föld alatti lemenetelhez egy másik azonosítókártyánk van, nem a CERN-es belépő, ez egyben van a doziméterünkkel is, tehát nagyon ügyesen nem lehet egyiket otthon hagyni. Ez egy iris azonosító berendezés, amit most a Noémi mutat. Ha valakinek emlékei vannak arról, hogy a esetlegesen, ugye most már nem az a korosztály, akik még felnőttként látták az angyalok és démonokat, de hogyha valakinek, ahogy ezt szoktuk mondani, ring the bell, akkor ez nem a véletlen műve. Ott is ugye arról volt szó, hogy a LHC-ba lemenni ilyen ajtón meg iris azonosítón keresztül lehetett. Ott egy ilyen gömb alakú berendezés volt, vagy ilyen jó kis ilyen dizájnos valami. Nos, hát jelentem, hogy ez tényleg egy létező típus volt, ezt használtuk annak idején mi is, viszont ez az újabb verzió, amit most láttatok, ez már kétszemes, és ha valaki emlékszik a filmre, akkor érteni fogja, hogy miért mondom azt, hogy azt is nézi, hogy van-e vérkeringés a szemben. Jó, tehát itt most el fognak menni mindjárt a föld alá, ez egy nagy lift, amiben amikor nincsen Covid, 32 ember fér be, és közben kiadom az én képemet is, csak azért, hogy ha elvesznek, akkor ne vesszen el a kép. Ugye hát a föld alá mennek, változik majd a szolgáltató, és hát közben pont most el is hagyjuk őket. Aztán majd szépen visszajönnek, de addig én szórakoztatom a társaságot. Amit meg akarok nektek mutatni, az a ugye esett itt arról szó, hogy van másik négy kísérlet, ugye a kompakt műon szolenoidot a Gábor nagyon szépen elmondta, hogy a méretet érzékeltessük, itt van mellette egy öntudatos proletár, tehát hát ugye ez egy négy emeletes lakóház méretével vetekszik. Az Atlasznál nem tüntettük föl a öntudatos proletárt, az Atlasz minden dimenziójában kétszer nagyobb, mint a CMS. Ennek mérés technikai vagy mérés filozófiai okai vannak, hogy a kettő az miért különbözik, majd erre alkalomattán visszatérhetünk. Az Atlasz sokkal szellősebb, egyébként a tömege is csak a fele a CMS-nek. Rossz nyelvek szerint ez úszna a vizen, hogyha mondjuk folpakkal körbetekernénk. Atlaszos kollégák nem nagyon csípik ezt az ötletet. A másik két kísérlet az eléggé speciális, ugye az Elisről volt szó, meg hát az Elisben elég nagy magyar részvétel is van. Ő nehéz ion kísérleteket végez leginkább, tehát ugye azt nem mondtuk, de ebbe a gyorsítóban nem csak protonokat lehet gyorsítani, hanem mondjuk teljesen lefosztott ólomatommagokat is. Évente általában egy hónapig ezt szoktuk csinálni, és akkor lehet nehézion fizikát tolni rendesen. Egyébként nehézion fizikában azért a CMS meg az Atlasz is elég jó
versenytársa az Alice-nek, de hát az Alice kifejezetten erre hozták létre, tehát ezt a rengeteg tracket, ami keletkezik az ütközés során, ők egész jól fel tudják dolgozni, nálunk ehhez trükközni kell. Az LHCB, arról pedig lehet látni, hogy egészen más geometriájú, mint a többiek, ez tulajdonképpen csak egy szegmens, ami megépült egy soha nem megépített, hatalmas nagy ilyen henger alakú detektorból, de nem is kell. Itt B-fizikáról, pentakvarkokról van szó, amit az LHCB vizsgál, ahhoz elég egy ilyen szegmens is, aztán majd felskálázzák a 4pi térszögre. Én úgy látom, nem tudom, hogy Gábor közben visszaérkezette már, én azt javaslom, igen, hogy akkor én váltok képet, és te leszel most már fönt. Hallasz, Zoli? Igen, tiéd a pálya. Oké, meg vagyunk, itt a livbe kicsit elvesztünk. Tehát szeretném megmutatni itt olyan 80 méterrel a föld alatt. Van egy kis magettünk arról gyorsan, hogy hogy is néz ki ez a kísérlet a valóságban. Tehát itt van, amit a fönti modellen mutattam, elhelyezve egy ilyen műanyaggal reprezentált, plexivel reprezentált üregben, egy óriási szerelő aknában, és akkor ezt körülveszi a kísérletet, ez a galéria, aminek több szintje van, itt lehet közlekedni, mindjárt ki is megyünk rá. Itt pedig a liftakna, vagyis hát igazából az az akna, amin leeresztették az egész kísérletet a föld felszínéről, mert a szerelés teljes mértékben a gyártása az összes részegységnek az felszínen történt, és az összerakás is, és utána 1000-2000 tonnás darabokban ez így leérkezett egy daruval, és aztán a végén összetolták. A protonok itt jönnek be ezen a két alagúton keresztül, az alagútban természetesen egy kicsi helyet foglalnak el csak azok a mágnesek meg a vákumcsövek, de emberek is elférnek itt mellette. Hát és annyit ezzel... elmondanék, hogy a budapesti metrónak az alagút átmérője azt hiszem az 5,5 méter, nálunk 3,5 méteres az alagút átmérő. Igen. Ez körülbelül az angol központi metróval, metróvonallal kompatibilis, ahol ezek a furcsa kocsik járnak, ahol az ajtó a tetőből is nyílik. Ez nem tartozott ide, de azért úgy gondoltam, elmondom. Jó, és ezzel párhuzamosan van egy másik üreg, ez pedig a szervíz barlang tulajdonképpen. A szervíz az azt jelenti, hogy itt van az összes kiolvasás, tápegység, elektronika, számítógépek, amik kellenek ahhoz, hogy ez jól működjön ebben a föld alatti üregben. És akkor mi ezzel a lifttel jöttünk itt le, ezzel a fehér lifttel, és ez a liftakna az itt van fölöttünk, ez az, ami mi lejöttünk, és most nagyjából itt állunk valahol a liftnél. És ezek után majd még lejjebb fog menni egy emelettel, itt a föld alatt, el fogunk jönni erre jobbra, és ezen a csövön keresztül valahogy meg fogjuk közelíteni, vagyis itt meg fogjuk közelíteni a kísérletet. Igen, igen, az a plexi cső már leesett, az elkopott. Ez a plexi cső, az tényleg nincsen itt, igen. Itt kerestem hirtelen. És akkor mutatnék egy ilyen nagy mágnes modellt, amelyik az LHC-nek a mágnese, aminek a keresztmetszetét fönt az előbb mutattam, amikor a Mátyás kérdezte a deformációkat. Tehát ezek felelősek azért, hogy bekanyarodjon a proton, és vannak ilyen kicsi fehér mágnesek is, ezek felelősek azért, hogy fókuszálódjanak a protonok. Azt, hogy azt elmondtam a múlt órán, biztos mindenki emlékszik, remélem. Tehetek ide egy megjegyzést? Igen. Tehát ugye azt szoktuk, de nagyjából az LHC-ban a nyalábok azok olyan 8-16 órát tudnak bent lenni egy feltöltés után. Ugye nagyjából fénysebességgel közlekednek, tehát akkor mondhatjuk azt, hogy az ő általuk megtett út, az nagyságrendileg ilyen 8-16 fényórányi. Akkor is jó fókuszáltnak kell lenni, amikor beinjektáljuk a nyalábot a nyalábcsőbe, ilyen nagyjából 2 mm átmérőjű a nyaláb, és hát ezt végig tartani kell, ezt a fókuszálást. Ezt még fénynél sem lehetne lencsék nélkül megcsinálni, tehát gondoljuk, hogy 8 fényórányira innen nagyjából a Neptunusz van. Közben mutatjuk az aknát is fölfele. Igen, igen. Tehát még fénynél sem lehetne megcsinálni, holott a fotonok ugye nem önkölcsönhatóak, nem kölcsönhatnak egymással, a protonokkal ellentétben. Tehát ugye itt aktívan
nekünk végig fókuszálni kell, ezért van az, hogy minden harmadik ilyen dipol mágnesre jut egy kvadrupol mágnes. Köszönöm, bocs, hogy beleugattam megint. Igen, közben itt hosszasan konzultáltunk Noémival, hogy mit csináljunk, mert a liftre nagyon sokat kellett volna várni, és akkor lejöttünk végül itt a hátsó lépcsőn, egy emelettel lejjebb, akkor ez a mínusz második emelet, összesen három emelet van, a mínusz egy, mínusz kettő, mínusz három, de nem egyforma messze, mert ez a három emelet nagyon közel van egymáshoz, de a mínusz egy meg a nulla, az nagyon messze. Jó, szerintem menjünk is be. Jó, akkor ez a számláló szoba, vagy nem is tudom, hogy mondjam magyarul, ahol még nagyobb a zaj. De ebből a zajból mi nem hallunk semmit, úgyhogy belülnek viszont nagyon tisztán. Az elektronikának a egyik hátulütője, hogy hűteni kell mindenféle ventilátorokkal, és azok nagyon zajosak, ezért aztán füldugót kell viselni, aki itt dolgozik, vagy nem menjen tönkre a füle. Viszont, hogyha a füldugót viselnek az emberek, akkor nem értik egymás szavát rendesen, úgyhogy akkor mégse viselnek, tehát ez egy nehéz kérdés. Tehát amit itt látunk, az egy része annak, amit a kísérlet igényel. Ezekben a szekrényekben, ezekben a szekrényekben például trigger egységek vannak. A trigger az őrülten fontos része a kísérletünknek, az tulajdonképpen azt jelenti, hogy eldöntjük, hogy melyik ütközés volt érdekes, és melyik volt unalmas. Az érdekes ütközéseket azt rögzítjük szalagra, vagy diszkre, és az unalmas ütközéseket meg eldobjuk, és akkor ezt a döntést nagyon gyorsan meg kell hozni, mert 40 milliószor történik ütközés egy másodperc alatt, és akkor nekünk 40 millió döntést kell hozni, hogy igen, nem, vagy érdekes, nem érdekes. Hát ez egy komoly feladat, és nem is mindegyik detektor tudja ezt megcsinálni, és nem is mindegyik elektronika. Tehát mondjuk ezt úgy lehet elképzelni, ezeket a rendszereket itt, mint tulajdonképpen olyan számítógépeket, amelyek csak egy dolgot tudnak csinálni, de azt nagyon gyorsan. Tehát például úgy kell őket programozni, hogy a logikai kapukban a drótokat összeforrazgatni úgy, hogy már eleve jó legyen, akkor ezt nem lehet átprogramozni olyan könnyen, de nagyon gyors lesz az eredmény, tehát nagyon alacsony szinten kell ezeket programozni, ha úgy tetszik, most kicsit leegyszerűsítve a dolgot. Ezek nagy részt FPGA-k. Igen, Hát két részből áll a triggerünk, az egyik az egy első szintű trigger, a másik meg egy magas szintű trigger. Az első szintű trigger az ilyen gyors elektronikából áll, amik itt láthatók. Aztán amikor megvan az a döntés, hogy hát a 40 millió ütközésből melyik 100 ezer ütközés mondjuk az, amelyik a legérdekesebb, akkor azt a 100 ezer ütközést teljes mértékben kiolvassuk azoknak az adatait. Ja, itt van például egy olyan németség, amit az ELTÉS laborokban is fogunk használni, a haladó laborban, meg már a alkalmazott fizika laborban is, az MSC első fél évében, aki jön, meg a második fél évében a haladó laborban, aki jön, az biztos, hogy fogja ezt használni. Nagyon régi és jó megbízható dolog, és könnyű vele dolgozni. Na tehát azt akarom mondani, hogy a 100 ezer legérdekesebb ütközést másodpercenként, azt elküldjük föl a felszínre az összes adatot, ami mondjuk eseményenként néhány megabájtot jelent. Tehát mondjuk akkorát, mint egy fénykép, amit mi csinálunk a mobilunkkal, csak 100 000 fényképet küldünk fel másodpercenként, és akkor ezek közül a felső szintű trigger még kiválaszt olyan ezret. Most attól függ, hogy pontosan mit csinálunk, néhány ezret, vagy néhány század, de nagyjából egy ezres nagyságrendet, és ez a felső szintű trigger, ez pedig hát kompjúterekből áll, ugyanolyanokból, mint amit mi is használunk, akár otthon is, és ezek magas szintű programozási nyelven írodott kódokat futtatnak, és mivel van belőlük, most nem tudom pontosan, mennyi 10 000-es nagyságrendű ilyen gép, ezért akkor mindenkinek van 100 millisekundum ideje arra, hogy eldöntse arról az egy eseményről, hogy az érdekes volt-e vagy nem, tehát itt már sok idő alatt nagyon részletes elemzést lehet csinálni, nem kell mikromásodpercekre gondolni, hanem millimásodpercekre, vagy 100 millimásodpercre,
Na jó, akkor... Gábor, közben jött egy kérdés a Mátyástól. A szalagra rögzítés, mint kifejezés véletlen volt, vagy valóban használt a lemez mellett? Igen, igen, igen. Ez nem volt véletlen. A mágnes szalag az, amin a legtöbb adatot el lehet tárolni a legolcsóbban. És rengeteg ilyen szalagunk van az adatközpontban, és ezek a hosszú távú tárolást szolgálják. Akkor kell lemezre menteni az adatokat, amikor feldolgozzuk őket, és viszonylag kevesebb adatot és gyors elérést akarunk. A szalag az lassú elérés, de nagy mennyiség, archiválás, a diszk meg arra jó, hogy gyorsan kiolvas őket, de nagyon kicsi, nagyon drága és nagyon kevés ahhoz képest a kapacitás. Igen, még annyi megjegyzést tennék, hogy ugye a szalagok általában szekvenciális elérésűek, tehát azt jelenti, hogy szépen végig kell olvasni az összes eventet benne. Na most, hogyha végig gondoljuk azt, hogy maguk a fizikai események, amik ütközés során történnek, ezek egymástól függetlenek. Tehát, hogyha valamilyen analízist akarok csinálni, akkor szépen végig kell nyálazni az összes mérést szekvenciálisan. Tehát ez, erre a feladatra a szalag bizony nagyon jó. Köszönöm. Jó, és gyorsan megmutatom ezt a képet, mert ide nem megyünk. Ez az LHC gyorsítónak, a nagy hadron ütköztetőnek az alagútja, amelyik ezen a poszteren van lefényképezve, de tényleg valahol itt a fal mögött lehet oda jutni. Csak ez egy olyan kategóriájú sugárveszélyes hely, ahova mi most nem megyünk be. Egyébként már volt mindegyikünk ott bent, de csak akkor, hogyha tényleg valami dolgunk van, nem akkor, amikor így mutogatjuk a videón ezt a dolgot. Itt lehet látni, hogy jobbra kanyarodik az alagút, és hogyha valakinek van arra tipje, mielőtt Zoli megmondja, hogy ez a fehér vonal minek van itt vajon, akkor az írja be a chatbe, hát ha valaki kitalálja, hogy ez a fehér vonal itt minek van. Egyébként ezek a kék mágnesek, ezek, amiről beszéltem, ezek a dipolok, amik kanyarítják be a nyalábot. Ezek a kis szelepek meg arra valók, hogyha ki akar jönni a hélium, valami oknál fogva, akkor ki tudjon. Na, tulajdonképpen menjünk be, mert kevés az időnk. Igen, és bemenjek... akkor visszakötnék a színre. Bemenjek ez az ajtó sárga. Igen, ez az ajtó sárga. A fönti meg zöld volt. Ugye ezek azért kellenek, hogyha, vagy ugye maguk ezek a zsilipek, a ajtók azért kellenek, hogy hát a beszédülés ellen védjük az embereket, mert innentől kezdve már egy olyan terület következik, ami már radioaktív. Na most a sárga az azt jelenti, hogy ez az ajtó úgynevezett interlokkolt ajtó, tehát hogyha van nyaláb, akkor az ajtót nem lehet kinyitni. Ha kinyitod a nyaláb, vagy kinyitod az ajtót, akkor nem lesz nyaláb. Az ajtón vannak mindenféle ilyen feltörő kilincsek, most ezt nyilván nem fogjuk megmutatni különösen, de ha itt vagytok, és éppen nektek fel kell törni, akkor előbb-utóbb rá fogtok jönni úgyis. Ugyanolyan iris azonosítás, ugyanúgy kártyával kell bejönni, mint a föld felszínen. A zöld ajtók nem interlokkolt ajtók, ott nem történik ilyen probléma, ha az ember feltöri. Jó, és akkor ez a sikán, pedig hát ugye látszik, hogy körbe kell menni, meg lefele, ez mind-mind azért van, hogyha például víz lenne a detektorban, akkor az ne kifele folyjon, hanem visszafele, a sikán meg hát ugye azt hivatott megakadályozni, hogy a sugárzás ki tudjon jönni, mert hát az leginkább egyenes vonalban szeret terjedni. Közben innentől tiéd a pálya. Közel megérkeztünk ide a kísérlethez. Tehát ez már a kísérleti barlang, és most követem Noémit, hogy kiválasztjuk azt a helyet, ahol a legkevésbé zavarjuk a másik vizitet. És akkor majd elmondom, hogy mit látunk. Hát itt, ha lehet, akkor még nagyobb zaj van, remélem ez sem hallatszik be. Tökéletesen hallatszódsz. Amikor beszélsz, akkor egy pici fütyülés jön, mert hát az ajszűrő rendszer nem tökéletes, de ettől függetlenül tisztán és érthetően hallunk. Jó, nagyon szuper, tehát most bejöttünk arra a részre, ahova nem is szabad bejönni, akkor, hogyha élő vizitet vezetünk, ha videón, akkor beszabad. Tehát amit itt látunk, először is középen az a cső, az a nyalábnak a csöve,
tehát ott jönnek a protonok, amit itt most a Noémi mutat az ujjával. Hát itt éppen balról jobbra jönnek, mert ugye mi a közepétől a kísérletnek balra vagyunk. És akkor amit itt látunk, az az egyik, hát ugye ígértem, hogy szét lesz nyitva a kísérlet, szét is van nyitva, azért, hogy itt megtekinthessük. Tehát ez éppen most két ilyen hatalmas korong között vagyunk, és be tudunk nézni, és amit látunk, az a kísérletnek a bal oldalán, a pozitív oldalán, azt hermetikusan, majdnem, hogy hermetikusan lezáró korong, amelyiknek a detektorait műonokat mérnek, tehát nyilván amit mi látunk itt, az a külső detektorrendszer, tehát van egy hengeres része, meg egy azt lezáró korongos része a kísérletnek, és ez akkor a korong, és ezek a nagy dobozok, amik alumínium színűek, ezekben vannak azok a detektorok, amelyek műonokat mérnek, és itt a másik oldalon is. Tehát amit most a Noémi mutat, ezek úgynevezett RPC detektorok, tehát resistive plate chamberek, majd biztos beszéltek róla, ezek trigger detektorok, és itt balra vannak a CSC-k, a cathode strip chamberek, amik tracket is mérnek, csak ők ugye lassabbak. Amiért én beleszóltam, az nem is ez, hanem az a egyedülálló kamra ott a belső gyűrűben, kár, hogy Noémi elment. A jobb oldalon az a picike kis egyetlen kamra, ami azért fontos, mert ez a GEM, következő generációs GEM detektornak a demonstrációs kamrája. Ezért is húzták most szét ezt a két endcap wheel-t, mert ennek az installációja történt meg most. Nyilván ezekből majd ott ki lesz rakva a piros zónán, hosszú távon az egész piros zóna két rétegben, de ez most először, ez csak egy teszt dolog arra, hogy megnézzük, hogy ténylegesen ez a technológia működik-e most. Egyébként GEM kamrákat már installáltunk, ennek a lemeznek a túloldalán a nózba, az orrba, ő nekik biztos, hogy működniük kell, az ő tesztjük már évekkel ezelőtt lezajlott. Jó, köszönöm, igen, ne haragudj. Tehát, nagyon jó, köszönöm, hogy elmondtad, mert annak ellenére, hogy kompakt ez a detektor, még mindig férnek bele újabb detektor egységek, és ez egy ilyen dolog, amit nem az elejétől fogva használtunk, hanem ez egy továbbfejlesztése már a detektorunknak. Hát igazából ugye itt az volt, hogy a resistive plate chamberek nem bírták volna a sugárterhelést azon a rádiuszon. Igen. Tehát a technológiánk nem volt meg, és a technológiánk most arra érett meg, hogy oda is tudjunk detektort pakolni. Igen, tehát minél közelebb vagyunk a nyalábcsőhöz, annál nagyobb sugárdózist kell elszenvedni az egyes berendezéseknek. Egyébként ott a narancssárga, a tappancsokat lehet látni, ezeket a sűrített levegős lábakat. Még ezen kívül látni fönt egy darut, amelyik nem bírja el a 2000 tonnás darabokat, mert az egy sokkal nagyobb daru volt, kívülről nyúlt be, de kisebb súlyokat ez is meg tud emelni, talán 80 tonnásat nem emlékszem. És akkor ezek a zöld állványok itt, ezek tartalmazzák azokat az elektronikai egységet, meg számítógépeket, amelyekre itt van szükség, és ezek együtt is tudnak mozogni ezekkel az óriási kerekekkel, hogyha mozogatni kell őket, és akkor persze meg kell oldani azt, hogy a kábeleket ne szakítsa el az ember, azok pedig ilyen hernyószerűen kanyarodnak. Na most, ha valaki fel akar oda menni a GEM-hez, akkor használhatja ezeket a mozgó platformokat, vagy darukat, ilyen személyszállító darukat, amelyekre külön ugye tanfolyamokat kell végezni, és akkor utána felemelheti magát az ember oda, és dolgozhat rajta. Na, szerintem, hogyha közel tudunk menni, még egy pár dolgot mutassunk, vagy lefelé, jó? Akkor még egy pár dolgot mutassunk, menjünk le. Tehát a mérete már itt is látszik az egésznek. Talán még itt ezt a narancssárga objektumot elmondanám, hogy ez egy óriási zsanéron függve be tudjuk ezt hajtani, ezt a narancssárga tömböt, be tudjuk hajtani a nyalábcső közvetlen közelébe azért, hogy védjen a sugárzástól. Tehát ez tulajdonképpen egy sugárvédelmi pajzs, ami hát sok-sok tonnás, azt nem tudom pontosan, hogy mennyi, de a mérete is az ijesztő. Egy
egy kisebb lakásnak a mérete. Ott pedig az a sárga ajtó, azt hívjuk garázsnak, ez az óriási ajtó, emögött van az a forward kaloriméter, amiről meséltem, hogy a magyarok nagy szerepet játszottak a tervezésében, meg az építésében. Ezt oda el kell rakni, és amikor mérés történik, akkor ki kell húzni, és fölemelni, úgy, hogy koncentrikus legyen itt a nyalábra, tehát nyilván nem ott lent akarjuk használni, hanem az LHC-nak a szintjében. De ilyenkor, mivel felaktiválódott és kicsit sugárzik, ezért azt el kell rejteni, meg útba is lenne. Akkor menjünk. Esetleg ott az ajtónak, ajtónál helyezkedő ablakon talán be lehet lesni, mert a fényviszonyok eléggé gyatrák bent. Ja, igen. Úgyhogy... Közben hirtelen kikerültem egy ilyen geodéziai mérőállomást, amit nem szabad meglögdösni, mert ahhoz képest mérik a teodolitokkal a szakemberek, hogy milliméter pontosan hol van a mi detektorunk, és persze, ha a fix pontokat elmozgatjuk, akkor nem lesz jó az egész. Jó, hát azért olyan is nagyon nagy baj nincsen, mert ez egy hálózat, tehát ez nagyon hálózat, sok ilyen pont van, de biztos, hogy lesznek kollégák, akik nagyon nem örülnek neki. Na itt amit látunk, ez egy éppen Pakisztánból származó része a kísérletnek, amelyik egy óriási vas korong tulajdonképpen. Ez a mágnesnek a vasmagja, amit egy kicsit elnagyoltam a magyarázatnál, de mivel ez a szolenoid mágnes, amiről beszélek, ez a 20.000 amperes 4 teszlás mágnes, ez nem belső vasmagos, mint egy jól nevelt kisebb mágnes, hanem külső vasmagos, mert hát hiszen belül érzékeny detektorokat kell elhelyezni. És akkor a vasmag kívül van, ez azt a célt szolgálja többek között, hogy a mágneses tér az ne terjedjen túl messzire, ne terjedjen, te most szétszeted nekem ezt a láncot. Nem ilyet? Összerakjam? Ne rakd össze. Ne rakjam össze. Jó. Mutassuk meg, hogy nem. Ezek nem mágnesesek. Ja, igen. Tehát mutatunk itt néhány gémkapcsot, amelyek azt tudják, hogy semmit nem csinálnak egymással, nem akarnak egymáshoz vonzódni. Hát ennyi. És akkor menjünk közelebb ez a vasmaghoz. Most nincs bekapcsolva a mágnes. Nincs bekapcsolva a mágnes, de mégis maradt egy kis ilyen remanens mágnessége, és megpróbálom az órámat nem oda rakni, viszont a gémkapcsokat oda lehet rakni, és akkor megállnak a hegyükön, hogyha szerencsém van. Sőt, hát egymáshoz is szeretnek olyankor már haverkodni. Jó, nyilván a Gábor csal, meg a Noémi is csal, mert ha jól megnézitek, a élekre akasztják azért ezeket a gémkapcsokat. Az éleknél nyilván a mágneses tér sokkal erősebb, mint a lapokon. Igen. Viszont ha itt megmutatjuk ezt a platnit, ez egy tök jó platni arra, hogyha az embernek dolgozni kell, akkor oda lerakja a laptopját, és akkor onnan tud dolgozni a hardveren. Ugye pont ez a mágnesesség viszont hát azt csinálja, hogy kikapcsolja a képernyőmet, úgyhogy mégsem olyan jó ez a platni, mint amennyire első ránézésre tűnik. Igen, tehát ez a vasmag akkor tehát magába szippantja az erővonalakat, és nem engedi meg, hogy mondjuk a szerviz aknába az érzékeny számítógép és elektronikákat elárasszuk mágneses térrel, mert az nem lenne jó. Így is van egy kis mágneses tér, ami azt eredményezi, hogy vannak olyan elektronikák, amelyek melletti padlón nem szabad ugrándozni, mert a rezgéstől feszültség indukálódik a kis vezetékekben a mágneses térben, és az már nem jó. Vagy például megöli a TV2-s kamerának a fókuszát, mint ami történt itt velünk nagyjából 10 évvel ezelőtt egy forgatás alatt. Hát nem, hogy is mondjam, fel tudom idézni az operatőr arcát. De aztán hál' Istennek, amikor eljöttünk a faltól, akkor már újra működött a sok milliós kamera. Most Noémi ideállított méretaránynak engem, hogy lehessen látni, hogy mekkora ez az egész, ugye? Vagy nem tudom igen. Miért. De nem, hát nem, nem tudom, még Noémi nem tudta befogni a teljes méretet. Nehéz innen a teljes méretet megmutatni. De hát Gábor azért egy egészen normális méretű ember, ezt nyilván a csoport tudja, és hozzá képest azért ez a kompakt kis
műon szolenoid detektor, ez oltári nagy. Jó, és akkor itt alulról is megnézzük ugyanezt a ugyanezeket a műon kamerákat, illetve az RPC-ket, meg a jammet. És hát itt lehet látni a kábel mennyiséget is, hogyha még valaki nem végzett nagyon kemény fizikai munkát, akkor ajánlom neki, hogy ilyen kábeleket fektessen le egy kísérletben, mint ez. És akkor nem kell konditerem bérlet. És hát azt is el kell mondani, hogy itt azért mondjuk a fizikusnak, a villanymérnöknek, meg a technikusnak a munkája olyan rettenetesen nem válik el. Főleg olyan kis csoportoknál, mint a magyar csoportok, ahol hát ugye nem nagyon tudjuk megfizetni a technikus munkáját, be kell állnunk és gályázni kell nekünk is, azzal a különbséggel, hogy utána pedig az adatanalízist is meg kell csinálnunk. Ez a mozgató szerkezet? Igen. Tehát itt, igen, ez a rángató. Tehát itt látható, hogy egy kicsit közelebbről ez a sűrített levegős talp, és ott vannak ezek a fekete vezetékek, amikkel jön a nagynyomású levegő, és amikor itt felemelkedik ez az egész a levegőbe, akkor ezzel a rángatóval lehet húzgálni ezt a néhány ezer tonnát jóra-balra, mert már akkor... Hát ugye akkor gyakorlatilag nulla a súrlódás. Igen. Igen. Itt azért az emelkedést azt körülbelül úgy képzeljétek el, mint ahogy egy hovercraftnál képzelitek, tehát ilyen 1-2-3 milliméterről van szó, de hát ez pontosan elegendő ahhoz, hogy a súrlódás az kvázi nulla legyen. Jó, van, és akkor itt lehet látni azt, hogy mennyire közel vannak a detektor elemek egymáshoz, és hát ugye amikor mi bele nyúltunk ebbe a történetbe az alignmenttel, akkor nekünk adott volt a térfogat, amibe el kell férni. A Noémi meg is tudja mutatni az egyik ilyen alignment eszközünket, a szépen lehetett látni a képen. De mindegy, annyira nem lényeges. Közben volt egy kérdésed, Gábor, a fehér vonalat illetően, a Mátyás válaszolt rá, ő arra tippel, hogy a metróból inspirálódva egyféle védővonal. Igen, nem olyan rossz. Melyikünk mondja a megoldást? Mondd el, Zoli, ez nem olyan rossz ötlet, szerintem közel van az igazsághoz. Hát igazából ugye ez egy vonal, amit egy line follower robot követ le, tehát ezen mentén megy el a mágneseket bemozgató robot technika. Igazából a Legóból lehet ez ismerős mindenki számára, tehát a Legó elég régóta csinál ilyen vonalkövető technológiát a Lego Technics-ben. Hát ez is egyfajta olyan. Ugye ez igazából csak arra jó, hogy azt jelezzük, hogy hát itt nem csak hardcore fizika van, hanem egy csomó ilyen villanymérnöki, robotizálási, mesterséges intelligencia technológiák, amik borzasztóan izgalmasak, a egyébként nem kevésbé izgalmas részecske fizika mellett. Most itt közben néztünk fölfele is, biztos mindenki látta, hogy az, ami itt fölöttünk van, az a teljes akna, amelyik a felszínről jön lefele, sőt, nem is a felszínről, hanem itt a fölöttünk levő szerelőcsarnoknak a tetejét is látjuk, azt a bordázott alumíniumot, ami még vagy 25 méterrel van a felszín fölött, mi meg 100 méterrel vagyunk alatta nagyjából. És akkor ezen az aknán keresztül jöttek le a darabok. Itt azért vigyázni kellett a leeresztéskor, mert ezeknek a daraboknak a mérete az alig volt néhány centivel kisebb, mint az aknának a mérete. De nem akartunk nagyobb aknát készíteni, mint amit muszáj. Tehát nem volt szabad, hogy elkezdjen lengeni jobbra-balra egy ilyen egység, és hát körülbelül 8-10 óra is beletelt, mire egyetlen ilyen kereket leeresztett ez a daru, ide az összeszerelés után 2008-ban vagy a körül. Hát ugye a 4-es metróból tudjuk, hogy az alagút furás a legdrágább dolog. Igen.
még a korrupciós díjat nem számolva is, tehát nálunk is itt lehetett fogni a pénzen, és ezért, ahogy a Gábor mondta, 10-10 centi volt a vílek és a fal között. Jó. Az elég nagy ünneplés volt, amikor leérkezett a kísérlet ide a föld alá, és nem tört össze. Na, akkor van-e kérdés közben, vagy pedig lassan befejezzük, mert már 10 óra? Én azt javasolnám, hogy lassan gyertek föl, és akkor innen föntről elbúcsúzunk talán. Mondjuk végül is jó. Még másfél perc van a órából. Jó, nem mutattam meg egy csomó dolgot, mint például a kristálynak a élő darabját, de azt úgy kell elképzelni, mint egy üvegdarabot, csak sokkal nehezebb. Ez úgyis akkor érdekes, amikor az ember a kezébe veszi, és rájön, hogy ez nem üveg. Ugye ez egy Ulom Wolframát kristály, egy kristály, ami a nátrium-szilikáttól, az üvegtől, hát abban különbözik, ami a kettő között van. Ugye létezik az ólomszilikát, ha jól emlékszem, ahol a nátrium ki van cserélve ólomra, ez a jénai üveg, amiben édesanyám is nagyon jó rakott krumplikat csinált. Ha ezen tovább megyünk, és a szilíciumot wolframra cseréljük ki, akkor még mindig átlátszó marad az egész, viszont tele lesz ugye nagyon sok nehéz atommaggal, ami meg az elektromágneses kölcsönhatásokban, például párkeltésben tökéletesen haver tud lenni, és ezért tudjuk megmérni a fotonok meg a bejövő elektronok energiáját ezzel a berendezéssel. Közben kaptunk egy kérdést a felaktiválódásról. Hát itt annyit mondanék, hogy azt, hogy mennyire aktiválódik fel valami, közben itt a szememet kell mutatnom. Tehát, hogy mennyire aktiválódik fel valami, az őrülten függ attól, hogy az hol van, milyen közel van a nyalához, illetve milyen szögbe. Pontosan, mindenhol van egy kis felaktiválódás, de sok nagyságrend különbségek vannak. Hát óvintézkedések, az egyik, hogy milyen van, az egyiket mondtam, hogy elrejtjük a nagyon aktív dolgokat egy garázsba. Viszont amikor mérünk, és leáll a nyaláb valamilyen oknál fogva, vagy mi állítjuk le, akkor nem lehet rögtön bejönni ide a kísérlethez, kell várni egy kicsit, egy fél órát, egy órát, hogy a kicsi felezési idejű izotópok elbomoljanak, és akkor utána az első, aki bejöhet, az egy radiometriai szakember, aki megnézi, hogy mekkora a sugárdózis intenzitás, és akkor ott eldönti, hogy ki jöhet be és ki nem, illetve hogy bejöhet-e valaki. Hát erről szerintem az Zoltán sokat többet tud mondani, de minden esetre attól biztos nem kell félni, hogy valaki nagy sugárdózis kap, mert a CEN rettentően vigyáz arra, igen, hogy ez ne történjen meg. Itt közben Noémi mutatja, hogy mínusz 97 méteren vagyunk, és mindjárt bedugul a fülünk, mert 100 méterrel fölemelkedünk, és a sokkal kisebb, mert a légnyomás, és lefele is, meg fölfele is bedugul, de hát ez teljesen természetes. Még ehhez a sugárvédelem dologhoz azért hozzátenném, hogy minden olyan anyag, eszköz, ami úgymond látta a nyalábot, tehát akkor volt bent a kísérleti üregben, amikor volt nyaláb, az potenciálisan felaktiválódottnak számít, csak úgy lehet kihozni a kísérletből, hogyha ezt megmérik, és az RPE, ugye a Radio Protection Expert, az rányomja a bélyeget, hogy ez nem sugároz. Tehát erre eléggé háklisak vagyunk. Nyilván ez az, amit a különböző újságok és társadalom is nagyon figyel rajtunk, hogy ezt ne roncsuk el. Jó, hát újra a felszínen vannak a Gáborék, és akkor hát mentem meg fog érkezni a Gábor hozzánk, hogy hozzám ide a felső állomásra, elő is készítem neki a székét, meg közben leverem a fülét, és akkor... Jó, ha van valakinek kérdése, akkor még várjuk a kérdéseket. Már mindjárt ott vagyok. Jó, már előkészítettem a füledet. Annyit megcsinálok, hogy közben azért visszaadom magamat, és amikor a Gábornak eltűnik a
kamerája, akkor onnantól kezdve már csak mi leszünk. Hát akkor itt eltűntek, maradjunk annyiban. És akkor itt a Gábor fület cserél, és még az utolsó. Persze végül is nem tudnak beszélni, tehát, tehát teljesen mindegy, hogy füled van, vagy nincs. Ja, igen. Bocsánat, azért az oldaló kommunikációért, de ez így technikailag jó. Technikailag most egyszerűbb volt, mint azzal, azon kínlódni, hogy most kinek maradt nyitva a mikrofonja. Várjuk még a kérdéseket, figyeljük a chat ablakot, meg a Q&A-t. És még 13-on vannak bent. Egyébként nincsen minden veszve, ha valaki nem akar kérdezni most így, mert nem akar, mert a hangján szólva akar kérdezni, majd akkor otthon is beszélgethetünk erről, még hogyha van erre igény. Jó, hát szerintem, ha nincsen kérdés, akkor jó, akkor köszönöm mindenkinek akkor a figyelmét, meg a megjelenését, és találkozunk akkor jövő héten. Jó, és örültünk, hogy itt lehettünk veletek. Gyertek máskor is. Sziasztok!